Lyukat kéne vágni. Ja, azon gondolkodtam. Egy basz nagy lyukat elképzelni. Nem tudom, akkor a zoomba tette. Menjen így. Erre biztos nem menjünk? Jó van. Próba izé. Nem állunk meg, lemegyünk. Mit nem állunk meg? De azt se tudjuk, hogy rendesen fölveszi-e. Mármint, hogy benne leszel a képbe, vagy csak így erre elmutat. Mi? Ne? Mert akkor lefelé néz meg. Hát most is fölfele néz szerintem. Most nézem meg kb. Seggedet? Nem hiszem. Ó, geci! Meg. Az meg. Ne menj olyan gyorsan azért. Mi van? Nem hallok semmit. Há. Na, erre kíváncsi leszek, baszki. Jó, van, megnézem. Amint kiértünk. Most mindegy, menjél. Bazd meg, bocs.